Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tudhatunk az exről. Mi van vele, mi történik körülötte, benne. Hozzá is kezdünk, és megnézzük, hogy mi a jelenlegi szituáció ezzel az Excel, akit valaha szerettél, vagy még lehet, hogy mindig, hiszen itt vagy és nézed a videót. Tehát az a kérdés, hogy mi van vele most? Mi van vele most? Hát úgy tűnik, a kitartásával küzd. Lehetséges, hogy egy munkahellyel kapcsolatos kitartás, vagy egy családi kapcsolattal, a családjával, szóval bármilyen élethelyzettel összefüggésben vannak neki problémái, amivel úgy gondolja, hogy ő ott elköteleződéssel tartozik neki, és ez benne így nagyon nincs összhangban magával. Lehetséges, hogy ez most erősödik fel benne, de azt is tudja, hogy ez már egy ideje ott van a háttérben, csak eddig esetleg nem akart róla tudomást venni, de most olyan, mintha ő kifejezetten megengedi magának a konfrontálódást, megengedi magának azt a gondolatot, hogy ő bizony nem akar, vagy nem jó neki ez a fajta dolog, ami irányába ő elkötelezett, ami irányába ő kitartással van, tehát hogy például, hogyha van a családjának egy olyan hitrendszere, hogy a családban nem válik el senki, hogy a családban mindenkinek diplomásnak kell lenni, akkor ő bizony esetleg lehetséges az, hogy ő direkt ezért a diplomára visszatérek, hogy elvégzett ezért egy bármilyen áron, mert sokszor látok, hogy akkor elmegyünk fizetősre, és bármilyen áron, akármilyen nyögvenyelősen, de legyen diplomám, és legyen egy papírom róla, mert ez a családban az elvárás, és közben most elérkezett egy olyan ponthoz, hogy őt ez nem teszi boldoggá, ez ő neki nagyon nem jó, és még főleg, hogyha még el is helyezkedett abban a szakmában, is rájön, hogy ezt utálja, gyűlöli, és valahol tudja, hogy ezzel neki már a múltban is volt problémája, és most hát felerősödtek benne ezek a hangok. Ez egy példa, de ugyanígy lehet akár milyen más, tehát hogy a vállással kapcsolatosan is, hogy a családban az a mondás, hogy nem válunk el, hanem kitartunk a végsőkig, és hogy ő ezt már nem bírja. Tehát ő bevallja magának, hogy ő ezzel nem ért egyet, hogy ő neki más a nézete, más ezzel kapcsolatosan az elgondolása, és hogy a múltban is volt már neki ehhez hasonló érzése, csak akkor elnyomta magában, de most olyan, mintha ezt nem engedné meg. Úgyhogy lehetséges, hogy itt egy ilyen szituációról van szó, de hát megnézzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz, milyen életterületről lehet szó itt. Lehetséges, hogy azok a dolgok, amelyekre ő valójában vágyna, amit ő valójában szeretne, azt egész eddig a sors akadályozta, vagy legalábbis ő így éli meg. Hogy minden, amit ő szeretett volna, az mindig valahogy, ha annak az irányába ment volna, akkor valakinek mindig rosszat vagy kárt okozott volna, tehát én nem anyagilag értem ezt a kárt, hanem ellen kellett volna mondani, vagy be kellett volna olvasni,
és bizony itt ennek a hátterében itt ez is áll, hogy azért fajulhatott nála ez a dolog idáig, ahol most tart, mert a múltban ezt nagyon-nagyon előre sorolta, tehát a mások érdekét sokkal előbbre sorolta, mint a sajátját. Na de akkor megnézzük itt, hogy mi ez a hűség. Tehát milyen terület, életterületről van szó itt, milyen életterület, a hűségre kérek. Elképzelhető, hogyha neki van az életében egy társ, egy szülő, vagy valaki, aki valamilyen szinten fontos számára, tehát mindenképpen egy számára nagyon is az életét meghatározó személyiség, akkor az ő kívánságai, az ő vágyai, lehetséges, hogy az anyagiakkal kapcsolatos vágyai, vagy az ő értékrendszere volt az, amelyiket mindig maga elé helyezett, és mindig úgy gondolta, hogy akkor ő behódol neki, és akkor legyen az, amit ő akar, mert mondjuk akkor nincsen vita, nincs veszekedés, vagy akkor kedvesebb a másik, akkor finomabb kaját csinál, ha jobb kedve van, akkor kényelmesebb vagy kellemesebb otthon a hangulat, és ezért például hajlandó volt lemondani a saját igényeiről. De ez nem csak a társ esetében van így, hanem például egy szülőnél, vagy egy nagynéninél, aki tényleg fontos az életében, vagy legalábbis meghatározó, mert bizony, hogyha belegondolunk, mindenkinek, szerintem biztos, hogy mindenkinek van a környezetében olyan személy, aki ilyen módon visszaél másoknak a türelmével, a jó indulatával, és ez valaki ilyen személy lehet, aki az ő szelídségét, vagy békességtűrő képességét a végsőkig fokozta, és itt most olyan, minthogyha ezt kezdeni megérteni, vagy fellázadni ellene, inkább így mondom. De akkor megnézzük, hogy mi ez a bosszúság. Mert úgy látom, hogy ő most egy olyan dilemma elé került, ahol a között kell dönteni, hogy ő valójában mi az ő saját értéke, az ő saját hitvilága, és mi az, amit mondjuk így úgymond eddig rákényszerítettek, vagy hát így a családi hitrendszer, vagy a körülmények rákényszerítettek, és most olyan, mintha ezzel került volna szembe, és bizony emiatt van benne ez az elégedetlenség, ez a megkérdőjelezem, ahogy eddig éltem, megkérdőjelezem az egész létezésnek ezt a fajta megnyilvánulását, ami eddig volt az életemben, hogy jó volt-e ez így, vagy nem. Tehát ez az ember, úgy látom, hogy ez ilyen nagyon, nagyon olyan helyzetbe került, és nem azt mondom, hogy önszántából, sokkal inkább azt hiszem, hogy itt a körülmények úgy alakultak, hogy ő neki ezen muszáj gondolkodni. Na de még itt az ajándékra kérnék szépen, hogy mi van itt ezzel kapcsolatban. Lehetséges, hogy olyan dolgokat kellene maga mögött hagynia, vagy olyan dolgot kellett maga mögött hagynia, vagy olyan régi mintákat, vagy szokásokat, ami őt lelkileg felzaklatta, és nagyon rosszul élte meg. Például
most más példát mondok, mint az előbb, hogyha ő neki a munkahelyén olyan változások történtek, hogy ő nem élheti, vagy nem végezhet olyan munkát, mint korábban, vagy új főnöke lett, és teljesen másképp kell hozzáállni, és ez elindított benne egyfajta elégedetlenséget, ami aztán kihat az otthoni dolgokra, aminek hatására ő benne elkezd ez a türelmetlenség, ez a másikat kritikus szemmel nézem állapot előtérbe kerülni, és akkor már nem csak a főnökét nézi, meg a munkahelyét nézi kritikus szemmel, hanem az életének a más területeit is, és itt ezt mondtam az előbb, tehát hogy olyan környezetbeli változás történetett, aminek hatására ő így elkezdett így mindenhol tisztában látni. De ez mondjuk például, ha már ilyen szempontból akarom nézni, akkor a körülöttünk lévő energiák, mint május óta pontosan ezt nyomják ránk, és akiknek éppen aktuális, mert egy idő múlva mindenkinek aktuális lesz, de akinek most már aktuális, azoknak bizony ilyen módon is meg tud nyilvánulni. Ez hogy így nézzen szembe az életével, hogy mit csináltam én eddig. Miért úgy viselkedtem, amikor én utálom azt, amit csináltam. Például. Tehát, hogy ő ilyen szituációban lehet, hogy ő talán kezd felébredni, ahogy Csipke Rózsika álmából, talán kezdi észrevenni azt, hogy mi történt itt valójában, miközben ő azt hitte, hogy élt. Na, de akkor megnézzük, hogy neked, a nézőnek köze van-e ehhez, hogy ez az ex most ilyen állapotban van, tehát mit gondol ez az ex a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak. Gyanítom, hogy lehet közöd ehhez az egészhez, de nem olyan direkt módon, hanem sokkal inkább az, hogy ő azt gondolja, hogy te nem jól érzed magad, lehet, hogy a kettőtök kapcsolata miatt, de az is lehet, hogy bármilyen más körülmény miatt úgy gondolja, hogy te most nem vagy éppen jó paszban, mert hogy amikor kommunikáltok, ha kommunikáltok, vagy ha úgy nézi a kommunikációdat, abból azt vonja le, azt a következtetés vonja le, hogy te most éppen nem vagy jól, és lehet, hogy pontosan ez is hozzájárul ahhoz, hogy ő magát is ilyen kiüresedett állapotban érezze, és hogy ez, amit az előbb láttunk, hogy megkérdőjelezze az ő kitartását azok mellett, az eszmék és gondolatok, érzések mellett, ami eddig benne volt. Úgyhogy úgy látom, hogy van között bizony jócskán ahhoz, amiről az előbb beszéltem vele kapcsolatban. Na és akkor itt a fájdalom, a szomorúságra kérnék szépen. Valószínűleg azért, hogy külön vagytok, tehát hogy úgy gondolja, hogy te nagyon nehezen éled meg, veszteségnek éled meg a különléted, az, hogy esetleg ti szakítottatok, és olyan, minthogyha úgy gondolná, hogy te várod, hogy megújuljon a kettőtök kapcsolata, hogy újra kezdődjön. És akkor az üzenetre kérnék szépen még itt, hogy milyen nagyon nem tudja eldönteni, hogy mihez kezdjem.
valójában. Leesett közben az egyik kártya a kezemből. Szóval nagyon nem tudja eldönteni azt, hogy mihez kezdjen, és tulajdonképpen nem is biztos, hogy valós kommunikációt folytat feléd, de ezen ő sokat gondolkodik. És azon is, hogy amikor beszéltetek, vagy amikor volt közöttetek kommunikáció, abból vajon mi lehetett az igaz, és mi az, ami hamis volt. És az is lehet, hogy neki ez a szokásváltozás, amit ott az első kérdésnél láttunk, tehát, hogy ő ott elbizonytalanodott, hogy amit eddig csinált, az jó volt-e, helyes volt-e, az itt most veled kapcsolatban is nagyon erőteljesen kijön, hogy mintha hatással lennél az ő gondolataira. Tehát, hogy ő, ha rád gondol, vagy téged néz, vagy a te életedet szemléli, akkor az, most én úgy érzem, hogy azt értékesebbnek, kívánatosabbnak a te szokásaidat, életviteledet, azt ő kívánatosabbnak látja, és a korábbiakat azt pedig inkább egy ilyen álságos, látszólagos valaminek. Na és akkor itt megnézzük a kevés pénzt. Múltbeli reményei nem biztos, hogy úgy alakultak, ahogy azt ő szerette volna, mert, és most az jön folyamatosan, hogy jól gondold meg, mit kívánsz, mert teljesült. Tehát lehetséges, hogy voltak neki a múltban olyan kívánságai, ami aztán teljesült, csak hogy nem pont úgy, ahogy ő gondolta, mert mondjuk így, hogy pontatlanul fogalmazta meg. Például, ha valaki egy kapcsolatban van, és azt mondja, hogy én szeretnék végre egy olyan nőt, aki szenvedélyes, aki megadja nekem ezt, azt, amazt, tehát felsorolja a kívánságait. Miközben ezt ő mondja, valójában ő azt gondolja, hogy a párjával szeretné ezeket megélni. Igen ám, de nem ezt kívánja. És a kívánságában csak arról van szó, hogy szeretné megélni, és akkor elsorolja, hogy miket. És akkor bejön az életébe egy olyan nő, na de az nem az, akivel ő ezt meg akarta élni, hanem egy másik. A vonzás törvénye bizonyos esetekben, amennyiben az összhangban van egyéb feladatainkkal, azok bizony így is tudnak érvényesülni, így is tudunk teremteni, és ezért mondja ez a magyar közmondás, hogy gondold meg, mit kívánsz, mert teljesülni fog, és itt lehetséges, hogy ő ezen is elgondolkodik, hogy ő kívánt valamit a múltban, de nem úgy valósult meg. És ehhez viszont nagyon-nagyon tudatosnak kell lenni, tudnunk kell a gondolatainkat, az érzéseinket, azt, hogy mi az, ami nekünk jó, mi az, ami bennünket előrevisz, és ez az előrevívés biztosan nem az anyagi világ, hanem mindig a hit világa, mert csak, már úgy értem a hit, hogy a szellem, a lelki világunk, mert hogy azt képes teremteni, tehát minden, ami körülöttünk van, azt mi képzeltük el valahol, valamikor, bármilyen hihetetlen is, de ez így történt, és ő sem tudja ezt valószínűleg, csak azzal szembesül, hogy hát nem úgy teljesült a kívánsága, ahogyan azt ő szerette volna. Na de megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan. Ez a kérdés, hogy milyen érzéseket táplál ő magában ezzel a nézővel kapcsolatosan. Ez az ex, ez a valaha szeretett személy.
milyen érzéseket táplál magában veled kapcsolatban. Úgy gondolja, hogy amikor beszéltetek még, akkor az olyan nagyon jó volt a számára, olyan nagyon értékes. Lehetséges, hogy a kapcsolatokkal összefüggésben benne lévő kétségeket azt te képes voltál elsimítani, képes voltál magadban ezt, vagyis benne a lényed által ezt így feloldani, és csodálta benned azokat a képességeket is, hogy te mennyire tudsz hűséges lenni, mennyire odavaló tudsz lenni egy helyzetben, és ezt őben ez még mindig ott van érzés szintjén. Na most itt a pénzre kérnék szépen, hát láthatóan nagyon értékes vagy a számára. De az is látszik, és azért is kérdeztem rá, hogy ha ennyire értékes vagy, akkor miért nem veled van? Olyan, mintha őt korábbi ígéretei kötötték volna, és ezek útban álltak, vagyis ezek akadályozták az irányodba való közeledést, vagy haladást. Ennek érdekében ő bizony a szerencséjét, a sorsát is maga mögött hagyta, azt is figyelmen kívül hagyta, és nem törődött vele, hanem csak arra a korábbi ígéretre fókuszált. És akkor itt elmondom nektek azt is, ez a korábbi ígéret az én értelmezésemben most nagyon, miközben erről beszéltem, képileg nagyon jött be az, amikor az embernek az asztrológiában a leszállóból csomópont, amelyik az előző inkarnációkból hozott karmikus feladatait jelöli, illetve nem csak azokat, hanem azokat, amit akkor megélt, és az, ami neki természetes. És ez az ígéret, ez még onnan is eredhet neki, hogy ezt ő úgy szokta meg. A szokásai alapján működik, mindannyian úgy működünk, életünknek az első kétharmadában, mondom így, legalább a felében, de inkább kétharmadában, pontosan ezeknek a régi hozott mintáknak a bábjaként működünk, azoknak megfelelően menekülünk ki problémás helyzetekből, miközben ebben az életben ezek a karmikus feladataink, vagy a megoldandó sors feladataink, azok homlok egyenest ellentétesek ezzel, pontosan úgy, mint ahogy egy leszálló és felszálló holdcsomópont. Tehát, hogy én azt érzékelem, hogy ő ennek a régi berögzött mintának megfelelően élte az életét, ennek megfelelően nem tudta elképzelni, hogy lehetne veled megoldani azt, amit ő szeretne, és ez most nagyon hajaz arra, ami az első kérdésnél volt, hogy a múltban is érezte ezeket a ellentmondásokat, de most kezd benne ez így felszínre törni, és most kezd benne ez vitákat generálni. Itt is ezt mutatja, hogy a kapcsolatokkal összefüggésben neki vannak problémás kérdései, amit így magában kellene megoldania, és én itt ebben az esetben is ezt látom, és biztos, hogy nem véletlen, amiért folyamatosan itt ezt a leszálló holdcsomópontnak a képe jött be, így képileg, hogy arról beszéljek, hogy annak milyen szerepe van az életünkben, hogy mennyire ösztönösen aszerint működünk, és ha
ha például tudjuk azt, hogy az alapján milyen sorsfeladatok várnak, vagyis milyen sorsfeladatok vannak a számunkra kijelölve, akkor megértenénk például azt, hogy miért úgy viselkedünk, bizonyos helyzetekben miért úgy reagálunk, és el kellene indulni egy magasabb szint felé, vagy a felszálló golcsomód felé, és annak a magasabb szintjét megélni, de hát az már egy későbbi életszakaszban jelenik meg kötelező jelleggel, és nem azt jelenti, hogy nem tud egy fiatalabb korban ez megtörténni, de általában csak később, és ebből gondolom, hogy akkor ez az ex legalább egy ilyen 40-es, 40-50, inkább 50 körüli, vagy 50-hez közeledő személy lehet, ha már itt ezek jelennek meg így az én képi világomban, és megnézem itt a hamisságot, a bosszúságot. Úgy látszik, hogy azért itt hamisság is van. Tehát a bosszúságot megnézzük, hogy mi ez itt. Hát igen, itt megint arról van szó, hogy veled kapcsolatosan, tehát hogy nem biztos, hogy ha ti különváltatók, az pusztán csak azért történt, mert ő neki a körülmények olyanok voltak, hanem azért is, mert hogy ő magában ezt így nem tudta az érzésekkel kapcsolatos véleményét vagy érvényesíteni. Tehát a saját nézőpontját ebben a témában, és mint ahogy az első kérdésnél elhangzott, inkább a környezetének akart megfelelni, a családjának akart megfelelni, sok mindenki másnak akart megfelelni, és itt a veled kapcsolatos érzéseinél is az jön ki, hogy nagy szerepe lehetett a múltban annak, hogy a ti különválásotokban az, hogy ő másoknak a megfelelést, másoknak való megfelelést fontosabbnak tartotta, mint hogy a saját érzéseit kövesse, és itt ezek mutatkoznak. Ez a megfelelési kényszer, ez mindenkire jellemző, mindenkiben ott van. Én azt tapasztalom, hogy ez az előző 1-2-3 nemzedék mindenképpen úgy nevelte a gyerekeit, beleértve mindenkit, magunkat is, ami pontosan így a társadalmi elvárásoknak a nyomása, hogy ne akarjunk kilógni a sorból. Például a régi rendszer, a szocialista rendszerben, ugye ott gyakorlatilag egyenruháktól kezdve, tehát egyenöltözködés, ott aztán igazán nem lehetett kilógni a sorból, ennek is hatása volt, tehát nem véletlen, hogy így alakultunk, de ha így akarunk meghalni, akkor ez a következő inkarnációnk is ugyanígy fog eltelni, úgyhogy aki mondjuk a következő inkarnációját szeretné szebben, jobban megélni, akkor nekiáll és ezen elkezd dolgozni, hogy mármint önmagán. És ez a személy, úgy látom, hogy hasonló megállapításokra jutott magában, hogy ő eddig elnyomta a saját érzéseit, figyelmen kívül hagyta, nem akart erről dönteni, és megmaradt a régi hitrendszerében. Viszont most, mintha ez kezdene benne éledezni, hogy nem biztos, hogy ez a jó. Úgyhogy lássuk, hogy mi várható tőle a következő 1-2 hétben, mi várható ettől az ex-től, a néző mire számíthat tőle. Következő 1-2 hétben ez a kérdés itt most, hogy mire számíthat a néző.
az látható, hogy ő szeretné, hogyha a dolgok másképp alakulnának. Szeretné, hogyha tudnátok együtt jól ellenni, hogyha tudnátok élvezni, közösen tudnátok élvezni az életet, a hétköznapokat, a mindennapokat, akár közös szokásrendszert is tudnátok létrehozni, de az is látszik, hogy azért itt lesznek akadályok bőséggel, és akkor itt most a veszteségre kérnék szépen, hogy milyen akadályok várhatók. Az elsődleges akadály, az elsődleges probléma, hogy ezek a reményei, vágyai veled kapcsolatosan teljesüljenek, az, hogy ő neki hátra kellene hagynia azokat a múltból hozott dolgait, amiről tudja már, hogy úgymond értéktelenek, és azt le kellene cserélni valami értékesre, hát mondjuk rád, de egyenlőre ezt ő nem képes. Nem képes ezzel kapcsolatosan ő döntést hozni, változást hozni az életében, de akkor itt a váratlan örömre kérek szépen. Én úgy gondolom, hogy nem csak ez, hogy ő nem képes a változásra, nem képes maga mögött hagyni a múltját, hanem az is akadályként itt felmerül, hogy új kapcsolat induljon közöttetek, hogy pillanatnyilag ezt az égi energiák nem támogatják, és annak ellenére sem, hogyha ez benned szomorúságot kelt, szívfájdalmat okoz neked, akkor sincs ez most föntről támogatva, és tulajdonképpen erre számíthatsz a következő időszakban, hogy hát nem lesz ilyen elgetrengetően nagy változás a jelenlegi kapcsolatotokban, nem fog itt semmi nagy áttörés történni, mert hogy most valami másnak tehát pontosan ennek az elmélyülésnek az időszaka lehet, ami ott az elején is kijött, és itt is mutatkozik, hogy neki is, és valószínűleg neked is akkor ezzel kellene, vagy kell foglalkoznia, hogy jó, lássa végre magát, tudatosodjon az benne, hogy mi történt vele, és mi történhet, ha ő változhat. És itt javaslom, hogy mindenki magával foglalkozzon, mert az, amikor majd ez az életüknek végére érünk, akkor nem azt fogják, nem lesz pozitív mentség az, hogy én a Sanyival foglalkoztam, és magammal meg nem, mert ha magammal foglalkozok, és amellett a Sanyival is, akkor az még legfeljebb, de hogyha nem tudom, én, mint ahogy ott az előbb mondtam, nem véletlenül, úgy látom, nem véletlenül volt a sors feladata, hogy kijött, hogy az a fontos, hogy a saját sors feladatunkkal foglalkozzunk, neki is, meg neked is, meg nekem is, mindannyiunknak, hogy az a lényeges, hogy azt abba az irányba kezdjünk már el elindulni, és azzal törődjünk, mert az lesz az elszámoltatás lényege, hogy azt hogyan oldottuk meg, sikerült-e megoldani, vagy megint kudarcot vallottunk. És ha kudarcot vallunk, akkor még ettől rosszabb körülmények közé kerülünk a következő inkarnációnkba, ha viszont megoldjuk, akkor egy sokkal szebb élet jöhet. Ahogyan például az egyházak is tanítják, csak én egy picit másképp gondolom, mert ők nem tanítanak néhány dolgot, hogy miért így működik, de valahogy így működik. Tehát, hogy nem csak a mennyek országában jutunk jobb helyre, hanem itt a Földön is, a következő inkarnációnkban. És ha
ezzel nem nagyon tudtok azonosulni, akkor javaslom elgondolkodni azon, hogy akkor miért hisztek a kártyában. Az ugyanabból táplálkozik, mint az, amit én mondok, hogy vagy van következő inkarnáció, mert a kártyák is ugyanabból az energiából jönnek, úgyhogy ez érdemes lenne ezeket így első lépésként úgy magunkban elfogadni. Hát őszintén megmondom, nekem is nagyon nehéz volt ezt így, ezeket a kérdéseket magamban lerendezni, amikor ellenállás volt bennem a kártyával összefüggésben, és aztán utána elfogadtam azt, hogy ezt, amit mondok, hogy ez mind a kettő ugyanannak a rendszernek, a teremtő által alkotott láthatatlan világnak a más-más nézőpontja, és itt az inkarnációk igenis vannak, tehát amikor a regressziós hipnózisban visszamennek előző életekbe az emberek, azok bizonyítják, és ha van előző, akkor van következő, és hogyha hatással tudunk lenni ebben az életben a következő életünkre, akkor javaslom, hogy ne csak a mai pillanatnyi problémáinkkal foglalkozzunk, hanem tekintsünk előbbre, mert nem fogjuk ezt a problémát csak itt és most megoldani, ha nem teszünk érte semmit. Köszönöm, hogy itt vagytok, remélhetőleg ez az ex eredménnyel jár. Én úgy látom, hogy ő nagyon jó úton halad, ő nagyon elindult ezen az átalakulás útján. Ha szeretnétek erről bővebben hallani, vagy hogy csináljunk nektek is hasonló kirakást, esetleg ezzel kapcsolatosan bármilyen kérdés van, vagy a horoszkópban nézzük meg a sorsfeladatokat, akkor azt is lehetséges. Írjatok rám a leírásban található elérhetőségen, és akkor ott föl tudjuk venni a kapcsolatot. De például a megfelelési kényszernek az okairól a blogbejegyzésben tudtok olvasni mindent, ami ott van. A belső gyermeksérüléseknél azok is magyarázatot adnak rá, úgyhogy azok ingyen vannak, és javaslom, hogy minél többen olvassátok. Nem sok, néhány perces olvasást jelent, és jó, hogyha erről hallotok, és talán segít. Köszönöm, ha megírjátok azt, hogy hogyan gondoljátok, például mit gondoltok arról, hogy van-e következő élet, vagy van-e előző élet. Nagyon szívesen elolvasom azt, hogy hogyan gondolkodtok erről, hogy esetleg, hogy van-e bennetek kérdés ezzel kapcsolatosan, hogy mi vár ránk a halál után. Nagyon érdekes egyébként, és jó ezt tudni, már úgy értve, hogy jó, hogyha többet tudunk róla, mert mint mondtam, nem csak ez az egy életünk van, ezen a néven, ebben a testben igen, de a halhatatlan lelkünk, az bizony nagyon sok inkarnációt megél, és kíváncsi vagyok, hogy ezt ti hogyan gondoljátok. Én így gondolom, és ezért beszélek róla, de a ti véleményetekre is kíváncsi vagyok, úgyhogy köszönöm, ha megosztjátok velem, ahogy a lájkokat és feliratkozást is, hiszen ezzel tudjátok a csatornát még jobban támogatni, azokat az embereket, akiknek hallani kell erről a lehetőségekről, amiről itt most beszéltem, őket is ezzel tudjátok segíteni, és így tudtok ti tevőlegesen a következő élet jobbítás, vagy az ez életbeli jobbításon is dolgozni, hogyha jó szándékkal és szeretettel gondoltok mindenkire, akinek esetleg ez hasznos lehet. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!